tudom, mi volt ebben a hamburgerben, de Rike nagyon flash-el. Csak kis keksz és szép jó reggelt mindenkinek, üdvözlök titeket sok szeretettel! Megérkeztünk a következő állomására a legerősebb kajakereső sorozatunknak, ami kivételesen nem Magyarországon van, hanem Csehországban, már ezt igazából tudjátok, itt vagyunk, méghozzá Lednicében vagyunk, és a Burgers Club burgereit fogjuk megkóstolni, ahol lehet kérni állítólag 1-től 5-ös szintig csípőset, és az van írva, hogy Easy Madness. Izgulsz? Nagyon. Nagyon izgulok. Az király. Hú, kíváncsi leszek. Akkor, let's go! Menjünk! Two Union Jack, one level 3, and the other one, make it as hot as possible, even more than 5. If you can make it more than 5, you can eat, just no worries. And yeah, that's it. Okay. Wow. Ooh. This is the hottest. Okay. Thank you. Enjoy. Thank you. Awesome. Okay. Nem kicsi. Jól néz ki. Ez méretes. Wow. Jó az illata. Na, édes vagy nem édes? Én már bele se szólok. Lana közben kért magának egy kis menü kiegészítőt, mert éhedzik. Meg biztosra ment. De... Lopott magának tejet, amit... Kikért a tejet, majd kihozták nekem. Mondvá, hogy én eszem az erőset, biztos nekem kell. És mondtam, hogy így, sorry, very, very sorry. De csak végső esetben nyúlok a tejhez, nagyon jól tudjátok. Ahogy általában szokta, a harmadik falat után. Na, nem. Súgnak a háttérbe, hogy második. Kemény vagyok. Következik Lednice legcsípősebb burgere. Egyébként nagyon szépen köszönjük, ez a járás is tőletek jött. Mikor egyik kedves néző megtudta, hogy jövünk Prágába, mondta, hogy ó, hát Lednice, hát ott van útközben, 5-ös erősségű burger, ú, ehetetlen, menjünk oda. Mert útba esett, most mindjárt kiderül. Nincs persze egyébként Budapesttől, igazából egy autóutat megér, hogyha nagyon finom, de azt még nem tudjuk. Mindjárt kiderül. Rike vagyok. Lana vagyok. És ez itt a chili marad. Su. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Elfelejtem a kocintást. Megvan. Hopp, az ott már csöpög. Akkor ebből az irányból kezdek. Aha, jó kocint. Jó kocint, ennyi. Ó! Amit lenyaltam a kezemről, az már csíp. Folyik, eddig jó. Már az első harapásnál érezni a csípősséget. Egyelőre pikáns. Erősödik. Ez is. A szám körbeég. Mi az? Mire nyeltél? Teljesen rá egy a mandulámra így. Nem én voltam. Nem én voltam. Kivételesen. Megeszem úgy, hogy nem eszek hozzá semmit. Ennyire csíp? Nem, csak még mindig, ami félrement egy picit, az dolgozik. De teljesen vállalható és nagyon finom. Na,
most megindult az orrom. Egy picit. Neked? Én megvagyok. Csip, nem elég. Az orrom nekem is megindult. Külön megkóstoltam itt a szószt. Réper. Van benne szerintem. Ugyanúgy. Úgy érzem, hogy elértem a tetejét az erősségnek. Aztán majd kiderül. Hogy vagy? Nem lehet tudom. Döcsi. Külön a szósz. Ja. A buci édes. Ja. Itt körbeég a szám. Nekem is. Van rajta rejtvény. Szókereső. Bedaráltam. Én továbbra sem eszem gyorsan. Nem baj. Van még. Az érdekelne, hogy mi a különbség ugye a skálázásban, hogy csípősebb szószokat tesznek bele, vagy csak egy adott csípős szószból többet. Jaj, Lola. Már szól előre, ez jó? Tudja, ismer. Muszáj, ha nem szólok és úgy csinálom, akkor meg hiszt is. Ugyan, én ezt a rejtvényt meg fogom fejteni. Úristen, megcsapott az illatot a tiédnek. No, összeadjuk magunkat, és értékelünk. Értékelés. Hely. Nekem 10 per 10. Nagyon tetszik maga a hangulata, jó helyen van. Számomra is 10 per 10 eszmerlően hangulatos a hely, bár annyira tele van megállás nélkül, amit egyrészt hallotok is, viszont fogunk dolgozni a hangon. Rájöttünk, hogy hogy tudunk még egy kicsit javítani. Állandóan tele van, úgyhogy nem tudtunk nektek vele mindent megmutatni, de szuper hangulatos, tök jó kis utcában, egy nagyon klassz kis hely. És nem hiába van tele. Gyanús, gyanús. Kiszolgálás. Nekem 10 per 9. Nem tetszett, hogy a néni felhangosította a zenét. Jó, valószínűleg nem tudott róla, hogy de a reakciója, volt lehalkítva. Ja. Az utána következő reakciója nekem nem tetszett. Lenne pikír. De aki felvette a rendelésünket és kihozta az ételünket, nagyon jó fej, és segítőkész volt. Nekem is 10 per 9, úgy, ami nem jelent rosszat, minden oké, de hogy nem éreztem azt a kiemelkedő kedvességet, lelkesedést, amit általában a 10 per 10-es helyeken, vagy ezt a jó fejkedést. Tehát mindig van valami extra, amit általában hozzátettek eddig a helyek, amiért 10 per 10 volt, 10 per 9. Igen, nincs vele baj, csak azt sem éreztem, hogy így wow. Igen. Főleg úgy, hogy ez most itt előre le volt beszélve, és tudták, hogy jövök. Igen. Igen, igen. És nem tudunk nyilatkozni, hogy a másokkal hogy beszélnek, mert nem értjük a nyelvet. Nekem mindig agresszívnak hangzik a nyelv, szóval. Igen. Na mindegy. Ízvilág? 10 per 10. Éreztem a békönt, a tükörtojást, a húsnak a fűszerezése is nekem nagyon ízlett, meg ahogy megsütötték, az is nekem megfelelt. Nekem 10 per 8. Egyrészt az én húsom teljesen át volt sütve, neked meg ugye rare volt. De miért volt különböző? Nem tudom, de az enyém az át volt sütve. Enyém rare volt, igen. Az enyém nem. Az, ahol így összértek az ízek, az nagyon finom volt, de a fél burgerem ilyen nagyon íz dús volt, a másik fele meg semmilyen. Tehát, mint hogyha így, nem tudom, ha csak körbe lett volna benne a,
a szósz, vagy így az ízesítés. Wow. Szóval így nem volt egy ilyen egységes hatása a dolognak. Nagyon ízlett egyébként, meg az utolsó pár falaton világi volt, de úgy nem vagyok lenyűgözve egyáltalán. Tehát, hogy finom volt, jól esett, nem bántam meg, hogy itt ettem, ha csak úgy random betértem volna, sem bántam volna meg, hogy itt eszek, de nem az a hely, amire azt mondom, hogy új, de még mindenképpen visszajövök. Wow, mekkora különbség van, pedig ugyanazt a burgert tettük, csak ugye a csípősségnek a szintje volt más. Általában egyezik az ízlésünk, úgyhogy nekem gyanús, hogy nem sikerült egyformán a két ugyanolyan burger. Valószínűleg a húson is látszott, akkor ezek szerint figyeltek. Igen, azért mondom. Csípősség. Mielőtt válaszolsz, Lana még egyszer egy 3-as erősségű burgert evett. Barátunk, aki velünk van, ő egy 2-es erősségűt, és ő azt mondta, hogy ő egyébként nem szokott csípőset enni. Ő azt mondta, hogy ne, érezné, de semmi extra. Lana egy 3-ast, én pedig kértem egy maxost. Én nekem összességében 10/6, de az 5-6 között vaciláltam, és inkább 6-os, mert elértem azt a szintet. Nagyon szépen fel volt építve az egész étkezésnek az íve, hogy elkezdtem enni, fokozatosan lett csípős, és én a hamburgernek a közepén éreztem a legcsípősebbnek, ott volt a legtöbb szósz, és volt egy 1-2 perc, nem több, amikor erős 6-os szinten álltam, és elkezdett ugye folyni az orrom, picit bekönnyeztem, és 1-2 percig tartott, utána meg 5-ös végig itt tartottam a szintet. Akik nem nagyon bírják a csípőset, én azoknak ajánlom, mert kibírható. Nekik pont ez, egy, nekik ez lesz pont egy kihívás, ez, igen, egy kellemes kihívás, és nem haltok bele. Ha csak pikást akartok, akkor 2-es, ha csak éppen, igen, hogy szeretnétek bele 2 halapenyót, akkor gondolom az 1-es. Az 5-ösöm nekem az egy jó, az egy kellemes 10/6-os volt. Simán bírtam volna még csípősebbet, még mindig ég a számkörbe. Az érdekes egyébként, hogy kívül jobban égett, mint a nyelvemet mondjuk. Ugyanez nálam is. Kellemes volt, vállalható, egy teflonszájú azt fogja erre mondani, hogy oké. De egyébként szerintem te is meg tudtad volna enni az 5-öst. Tehát nagyobb küzdéssel, meg több zsepit használtál volna, mint amikor a Titanicot nézed, de meg tudtad volna enni simán. Pont erre gondoltam. Pont ezt akartam mondani, hogy szerintem a 4-es biztos, de hogy az 5-öset is meg tudtam volna enni. Nem, én hát figyelj, tudom, hogy milyeneket ettél eddig, ahhoz képest az 5-össel küzdöttél volna, de be tudtad volna fejezni. Igen. Tehát nem ajánlottuk volna egyébként ugye az átlag embernek. Még a 2-es, 3-ast az simán, az 5-öst meg azok, akik tényleg szeretik a csípőset, nyugodtan kérjék ki az 5-öst, ha erre jártok, mert részem egyébként a hely úgy ajánlott, hogy azt nem mondom, hogy ugorjatok kocsiba és gyertek ki ide, mert mennyire megéri, de ha erre jártok, tehát ha mentek mondjuk Brunóba vagy Prágába, és megéheztek útközben, akkor megéri ide kikanyarodni. Igen. De csak ezért kár elindulni. Ez nem az ajánlott, de közepesen ajánlott. Egyetértek. Köszönjük szépen, hogy ismét velünk tartottatok. Ez volt a cseh kirándulásom utolsó állomása, innen mi már csak hazamegyünk, legközelebb ismét egy otthoni videóval jelentkezünk. Addig is legyetek jók, további minden jót mindenkinek. Kövessetek minket az új Instagramunkon, mert az menő. Na sziasztok! Sziasztok! Rike vagyok. Lana vagyok. És ez volt itt a Csili vonat. Su-su! Na most már egy fényt fejtek. Ugyan meg, hogy megkérszik magad. Köszönöm, prosím.